Sziasztok! Zsolt vagyok. A mai videóban a DIY Detail Rinseless Wash nevezetű ilyen öblítésmentes mosót fogjuk kipróbálni, amit a DIYdetailing.eu-tól kaptam, viszont ez nem egy fizetett hirdetés, az őszinte véleményt fogjátok látni és hallani, mint mindig. A termékből olyan 40 ml-t raktam a körülbelül 10 liter vízbe a vödörbe, és egy ilyen szóró flakonba pedig tettem 5 liter vízhez 20 ml-t. Először majd körbe fújom a gépjárművet ezzel az öblítésmentes mosóval, majd mókásan egy pár perc múlva pedig leöblítem. Utána megint körbe fújom vele, aztán a vödörbe, hogy van, ugye ugyanebből a szerből, a mikroszálas kesztyűkkel, mosókesztyűkkel körbe megyek, ugye folyamatosan váltogatva a kesztyűt, meg cserélve az oldalakat, és utána pedig csak szárazra törlöm. Sőt, most még kivételesen a belső műanyagokat is át fogom törölgetni ezzel a Rinseless-szel. Kicsit csalok, mert egyébként már mindjárt 8:30 van este. Körülbelül egy óra alatt végeztem amúgy, de azzal együtt, hogy az egy órában benne volt, hogy kiálltam a garázsból a kocsival, mindent előkészítettem, lemostam kívül, letakarítottam belül, és mindent elpakoltam. Tehát így volt kevesebb, mint egy óra. Most már tiszta, de amikor lemostam nem volt, hótreteg volt, annyira koszos volt, már az asszony is rákérdezett, hogy nem-e akarom lemosni. Aztán amikor az asszony ezt megjegyzi, akkor már tudom, hogy már nagyon koszos. Úgyhogy, na hát ezzel ennyi, mindjárt kezdjük, és aztán jövünk vissza. I don't usually fall for someone. I don't even care who I run from. You're on my mind, and you know I'm broken, but you're not the kind, on my mind, so listen. I'm on the run, afraid of heights, and too much for sound. But oh, you make me numb like no one else. You're too much to calm me down. Oh, you're another kind.
honey, I've been driving around in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright, gonna be alright. Got no money, but I'll work it out with my charm. Having a good time, ain't doing no harm. It's gonna be alright, gonna be alright. Hey now, honey, I've been driving around in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright, gonna be alright. Got no money, but I'll work it out with my charm. Having a good time, ain't doing no harm. It's gonna be alright, gonna be alright. Having a good time, ain't doing no harm. It's gonna be alright, gonna be alright. Hey now, honey, I've been driving around in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright, gonna be alright. Got no money, but I'll work it out with my charm. Having a good time, ain't doing no harm. It's gonna be alright, gonna be alright. No, fiúk, lányok, ez volt a DIY Detailnek a Rinseless Wash nevezetű ilyen öblítésmentes mosója. Amúgy alapjában ilyen mocskosú, takarékos ezzel lemosni a járművet, de én most kivételesen a nagyon pocskoló verzióba, de az iszonyat biztonságos verzióba csináltam, biztosan, hogy biztos. A kocsin voltak ráégett bogarak, ilyen szárnyas hangyák a hétvégéről, mindenféle ilyen felcsapódott retek volt rajta, alul, felül, mindenfele, mindent lehozott. Tehát az összes bogártól kezdve minden is lejött. Érintéses mosás persze kellett neki, tehát azért a leöblítésnél nem jött le úgy minden. Kívánta az érintéses mosást. Bár elmondanám, hogy a bogarak, ezek a beleégett bogarak, ezek úgy egyszerűen kijöttek, még sima öblítésnél is. Belül is gyönyörűen lehetett vele tisztítani, tényleg pikpak lehetett vele végezni, és mocsok jó az illata. Egyébként lehet használni akár üléseken, csomó egyéb funkciója van ennek, tehát ez az egy termékkel mindent is lehet szinte csinálni. Nekem nagyon tetszik, én kedvelem ezeket az ilyen víztakarékos, gazdaságos megoldásokat. Úgyhogy hát nyugodt szívet tudom ajánlani, szerintem iszonyat patika a cucc. Jó kenést ad egyébként a érintéses mosásnál, tényleg öröm vele dolgozni, olyan gyönyörű az illata egyszerűen, hogy nem akarja az ember elhajintani a szivacsot
hanem csinálni akarja folyamatosan. No, tehát ezzel ennyi is volt, nyugodt szívet tudom ajánlani még egyszer, úgyhogy ha tetszett a videó, küldjetek egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, még nem tettétek volna, és nyomjátok meg a kis csengettyűt, így nem maradtok le én is ehhez hasonló videókról. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és kívánom, hogy legyen szép a napotok. Sziasztok!